Jogosítványt Neked és kéne jogosítványom is a forgalmi, uram. Így van. És még Oda elkérném... kell adnom a biztosítás bizonyító papírom is. Ja. Rendben, szóval... Tudja, milyen gyorsan mentem, uram? Ja, persze, hogy tudom. Én állítottam magát félre. Nyugodtnak kell maradnom. Uram, fogalmam sincs, hogy mi történik, de abba kéne hagynia. Ki kell szállnom a járműből, uram. Wow, uram, Vissza kell szállnom a járművembe? Igen, nagyon is. Elég gyanúsnak nézek ki. Fegyverem van? Mi? Van önnél? Hátra nyúlok. Rakjam fel a kezem azonnal. Mi a... Kábítószer hatása alatt vagyok? Nem tudom, kérem, hagyja abba. Abba kell hagynom az ellenállást. Nem viselkedem normálisan. Úristen, mégis mi baja van? El kell sütnie a fegyverét, ha ennél közelebb megyek. Mi? Ez az utolsó figyelmeztetésem. 5, 4, 3, 2. És így úszol meg egy büntetést.